Miniszterhelyettes úr, hölgyeim és uraim! Ezek az indító képek voltaképpen mondandóm lényegét illusztrálják, nevezetesen a víz drámáját. És azt az alaptézist, amit szeretnék a következő 25 percben igazolni, nevezetesen, hogy a 21. század egyik, ha nem a legnagyobb kihívása a víz lesz. Miniszterhelyettes úr a megnyitó beszédében már utalt arra, hogy Magyarországon a pesszimista szenárió szerint 3,5 fok lesz a hőmérséklet emelkedés az évszázad végére. Ennek kérem katasztrofális következményei lesznek. Erre fogok majd példákat mutatni, de nem csak a klímaváltozásról, hanem arról, hogy észre kell vegyük, hogy az összes lokális problémáinknak globális peremfeltételei vannak. Van egy olyan vita Magyarországon, hogy szuverenitás versus globalitás. Hát olyan, hogy szuverenitás különösen a környezeti rendszerekben nincsen, mert minden mindennel összefügg. És voltaképpen a peremfeltételek, nevezetesen ami a klímával történik és fog történni, határozza meg a lehetséges stratégiáinkat a vízzel kapcsolatban. 3 évvel ezelőtt hosszú vita után végre kimondatott, ugyan nem egy kormányközi konferencián, hanem a budapesti víz csúcson, hogy a jelenlegi vízgazdálkodási gyakorlat nem fenntartható. Sem lokálisan, sem regionálisan, sem globálisan. Épp ezért egy paradigmaváltás szükséges ahhoz, hogy azt a 17 célt, amit fenntartható fejlődési célnak nevezünk, és abból 2 igazán fontos, mindegyik az. Az első az úgy szól, hogy 2030-ra szűnjék meg a szegénység, 2030-ra szűnjék meg az éhínség. Amikor ezt 6 évvel ezelőtt az ENSZ küzdgyűlés elfogadta, akkor sokan a lábjegyzettel látták ezt el, hogy hát ez bizony égi messzelés, mert ezt nem lehet elérni, mert nincsenek meg a készletek. A jó hír az, hogy a készletek megvannak. Megvan az a pénzmennyiség, amivel ezt el lehet érni. Hogy ez rosszul van elosztva, az egy lényeges kérdés. Az, hogy a világ gazdagságának 80%-a 8 család birtokában van, az a fenntarthatóságnak az abszolút gátja, és ez tovább nem fenntartható. Ami pedig az éhínséget illeti, az élelmiszer, megtermelt élelmiszer 25-30%-a sajnos megy a kukába. Nincsenek jól megszervezve a rendszereink. Amit szeretnék ennek kapcsán mondani, az, hogy ezt a 17 célt, és ezt szoktam vizsgakérdésként a diákjaimnak föltenni, hogy melyik az a cél, amit ha kiveszünk a 17 elemből álló célrendszerből, akkor az egész összeesik. Ha a válasz nem az, hogy a víz, akkor már is megy az UV-jegy. Tudnik, ez az, ami az összes, a fenntarthatóság feltételét jelentő céllal összefügg, legyen a szegénység, élelmiszerbiztonság, oktatás, a nők helyzete, sok minden. Ha végigmegyünk, ez egy külön napot jelenthetne. Nos, hát mi a helyzet globálisan, és akkor úgy utána zoomolunk le majd a regionális és a lokális helyzetre. Az egyik fő üzenet, amit szeretnék itt ma reggel elmondani, az, hogy a klímaváltozás voltaképpen a vízről szól. A klímaváltozás hatásainak 80%-a vízen keresztül és víz által manifestálódik. Legyen szó asszályról, legyen szó árvízről, legyen szó vízellátásról, bármiről, ami a humán és ökológiai kondíciót jelenti. És hát persze ilyenkor felmerül a kérdés, hogy igaz-e az, amiről a szakma most már 25 éve beszél, és lassan-lassan a politikai közösség is megérti, lassan-lassan a publikum is megérti, hogy egy vízválság nem csak hogy közeleg, hanem már bizonyos helyeken a kellős közepében vagyunk, megint csak legyen szó vízellátásról, élelmiszerbiztonságról, energiabiztonságról, Szub-Szahara-Afrika, Ázsia, Latin-Amerika középső része. Nem válsága az, hogy
a világ szennyvizeinek 85%-a tisztítás nélkül ér a befogadókba, aminek a nettó eredmény az, hogy a literális zónákban, például a földközi tengernél gyakorlatilag megszűnt az ökoszisztémák normális funkciója. A halászat és ismét az élelmiszer biztonság látja a kárát. Nem katasztrófa az, hogy az elmúlt 30 évben az édesvízi élőlények biomasszája felére csökkent. Dacára a millenniumi fejlesztési céloknak, amit a millenniumi fordulón határozott el az ENSZ közgyűlése, hogy feleződjék meg mindazon embertársaink száma, akinek nincsen hozzáférése ivóvízhez. Ugye a diplomaták ügyesen szoktak tárgyalni, mert azért nem arról van szó, hogy olyan ivóvízhez, hogy megfelel a WHO sztenderdeknek, hanem egyáltalán ivóvíz. Hát ez nem mindegy, hogy ez egy pocsolyából származik-e, vagy pedig egy tisztított ivóvízből. Ez, amit a diplomaták úgy hívnak, hogy intendált ambiguitás, azaz nem tudtok megoldani. Ezt a célt úgy nagyjából sikerült elérni. Míg mind a mai napig is 730 millió embernek nincs hozzáférése olyan ivóvízhez, ami fogyasztható. Ám a másik cél, hogy feleződjék meg mindazon embertársaink száma, akiknek nincsen hozzáférés a szanitációhoz, és ez az évezredfordulón volt 2,4 millió. Ma egyre távolabb vagyunk ettől a céltől, mert ma már 2,6 milliárd embertársunk szenvedettől a helyzettől, aminek aztán az egészségügyi konzekvenciája nagyon súlyosabb. Nézzük meg, hogy mennyi vízünk van egyáltalán. Mi az, amivel gazdálkodni tudunk globálisan? Nagyon keveset. Ha a planéta összes vizét, beleértve az óceánokat, tengereket tekintjük 100%-nak, akkor azoknak a vizeknek a 97,5%-a sós víz, ami emberi fogyasztásra közvetlenül nem alkalmas. Marad 2,5%, ami édesvíz. Ennek az édesvíznek a 60%-a megfagyott halmazállapotban van, Észak-Island, Dél-Island, szibériai permafrost, Észak-Kanada. Ami van, marad ezek után, annak a 90%-a a felszín alatt van. Az egy elképesztően nagy mennyiség, de nagyon sebezhető. Rendkívüli mértékben sebezhető. És ami megmarad azonnali emberi hasznosításra, az mindösszesen a teljes vízkészlet 0,007%-a. Ezt a diákok úgy érzik meg, hogy ez a James Bond jelenség, mert ennyi vízünk van, aminek jókora része pedig a tavakban van, 90%, a Bajkálban a 40%, Észak-Amerika és Kanada és Egyesült Államok határán a nagy tavakban, Balaton 2 köbkilométer. Szóval mindösszesen amink van, az grosso modo, 40 000 köbkilométer édesvíz. Nos, ebből kell gazdálkodni. Ja, hát igen, ez a James Bond. Hogy jutottunk el oda, hogy ma azt mondjuk, hogy egy globális vízválság nem csak hogy fenyeget, hanem itt is van? Melyek a fő okok? Melyek a fő meghajtók? Vajon a klímaváltozás, a népesség struktúrája, a migrációja, növekedése, technológiai váltások? Hölgyeim és uraim, a legfontosabb meghajtó, és azt hiszem ezt tisztán kell látnunk, az a népességnövekmény. Az összes hidrológiai változásnak, van egy kollégánk, Charlie Vörös Martinnak hívják, ez egy régi amerikai név, aki a New York Egyetemen tanít, csináltunk egy szimulációs vizsgálatot, hogy 2030-ra mi lesz a hidrológiai változékonyság. Vajon a népességnövekmény az ENSZ projekciók szerint, vagy pedig a széndioxid megduplázódása. És ebből a vizsgálódásból kiderült, hogy a variációs tényező, ami leírja azt, hogy egy hidrológiai folyamat mennyire változik, annak a változásának a 80%-a a népességváltozásból következik, meg a szekunder változásokból, termőföldek kiterjedése, erdőterületek csökkenése, és a maradék 20% az, ami a klíma ingadozásból és a klímaváltozásból származik. Hiszen ne felejtsük azt el, hogy az ipari forradalom óta egy dupla exponenciális növekedés történt a népességben. Az a tény, hogy ma az emberiség történetben valaha is élt Homo sapiens fele kortársunk. Hát azért az egy, ahogy ezt mondják a diákjaim, ez egy elég húzós dolog.
De mi mutatja azt nagyon jól? Amíg 70 évvel ezelőtt mindösszesen 8 olyan város volt, ahol a populáció meghaladta az 5 milliót, ma közel 80 van. Olyan változások történtek a hidrológiai rendszerekben, különösen az ipari forradalom óta, amelyeket azt megelőzően soha nem láttak. A geológusok bizonyos osztálya ma már arról beszél, hogy ugye a holocén nagyjából úgy véget is ért, és befutottunk az antropocénbe, egy olyan korba, ahol minden rendszerünket megváltoztatták a fő meghajtók. A népesség növekedés, a szennyeződés, a szegénység, és mindezek eredőjeként a migráció, erről majd egy pár szót fogunk beszélni, hogy ugye eltekintve a korrupt politikai rezsimektől, meg a háborúktól, a környezeti változásnak és a vízzel kapcsolatos változásoknak milyen migrációs vonzatai vannak. Nem egyenletes a fejlődés, egyáltalán nem egyenletes. Azt nézzük, és ez egy elég furcsa térkép, amogyan topológiailag stimmel, de azt mutatja, hogy azzal arányos, hogy mekkora problémák vannak a víz hozzáféréssel különböző régiók tekintetében. Hát ebből ugye látható az, hogy az Európai Unió az nem létezik, mert a vízellátás az voltaképpen megvan oldva, Magyarországon 97%-ban, ami tényleg unikum. Észak-Amerika, Kanada nem létezik, Ausztrália, Új-Zéland nem létezik. Ahol a nagy problémák vannak, azok a nagy populációs országok. Kína, India, Szub-Szahara, Afrika. Igen, ám csak, hogy hasonlóan a víz eloszlásához, a népesség eloszlása sem egyenletes. Ennek a népességnek, aki most vagyunk, ugye 7,8 milliárd volt tegnap, a 60%-a Ázsiában van, 10%-a van Európában. A vízkészleteknek pedig csak a 31 néhány százaléka van Ázsiában. Tehát ez egy lehetséges konfliktus ütközőpont lesz. Lásd a sztánok esetét, lásd Iránt, lásd a közép-keletet, erről majd egy pár szót fogunk ejteni. Voltaképpen mi történik? Kevesebb víz jut-e fejenként? Tehát ez nem kérdés, hanem ez egy kijelentés. 1980-as évek közepén az egyfőre jutó vízkészlet, megint csak úgy nagyjából, 15 000 köbméter per fő per év volt. Ma ez 5 000. Na most nyilván egy lineáris projekciót nem lehet adni és mondani azt, hogy még 40 év is kifutallunk a víz, mert hiszen a hidrológiai ciklus az egy állandóan megújuló ciklus. Mi történt a hidrológiai körfolyamattal? Igaz-e az a hipotézis, hogy a hidrológiai körfolyamat gyorsul? Hát úgy tűnik, hogy ebben az IPCC jelentésben meg együtt is kialakult egy olyan konszenzus, hogy igen, és hogyha ez megtörténik, akkor a szélsőségek előfordulási valószínűsége meg fog nőni azon közben, hogy a teljes vízmennyiség ugyanannyi. Tehát megnő az árvizek gyakorisága, ezt a szakma 20 éve mondja, és az első 3 dia, amit beidéztem, ezért ez egy szomorú igazolása ennek. De azon közben, ha ez megtörténik, és azon közben a vízmennyiség ugyanaz, akkor az asszályosságnak kitett területek mértéke térben és időben is meg kell nőjön. És itt jön az öntözés rendkívüli fontossága az élelmiszerbiztonság szempontjából. A hiányzó csapadék pótlása. Mert arról van szó, hogy az eloszlásaink térben és időben megváltoznak. Egy érdekes ábra, ami a Nature-ben jelent meg 10 néhány évvel ezelőtt, bizonyos értelemben ma már ezért ezt fölülje. Rockström és csapata, akik a Stockholmi Rezilia Intézetben dolgoztak, azzal érvelt, hogy vannak olyan korlátok, amit ha túllépünk, akkor az olyan, mintha túllépnénk a visszatérési ponton egy repülő esetében elfogy a kerozin. És a kérdés az, hogy melyek azok a környezeti elemek, ahol már túl vagyunk a visszatérési ponton. Ők azzal érveltek, hogy a biodiverzitást illetően, vagy a biodiverzitás csökkenését illetően már túl vagyunk a klímaváltozásnál, és azon a ponton, ami a visszatérést jelentheti, hát ebben nagy vita van, de úgy tűnik, hogy az állítás igaz. Ami viszont a globális édesvízkészleteket illeti, ott nincsen semmi baj, mindaddig, amíg el nem érjük az éves 4000 köbkilométer vízkiemelést. Tehát take it easy. Elkövetkezendő 3 éven belül elérjük. Ez egy FAO statisztika.
ami kumulálva mutatja a vízfelhasználás mértékét. Azaz, elérjük 3-5 éven belül a visszanemtérés pontját. Amit talán érdemes így lábjegyzetként megjegyezni, hogy amennyire a nagy folyami kultúrák az elmúlt 10 000 évben meghatározták a humán civilizáció kialakulását, annyira a mostani humán civilizáció fogja meghatározni, mi történik a vizekkel. És ha a vizeket visszafordíthatatlanul tönkretesszük, akkor a humán civilizáció is összeesik. Hát ezzel elég sok vita van, de és nagyon sok érdekes cikk, úgy kb. 2120 körül fogjuk elérni a 12 milliárd főt, ami a fenntarthatóság határa. És az lesz az időpont, amikor a rendszerek elkezdenek összeesni, nem csak a humán rendszerek, hanem az ökológiai rendszerek is. Tehát az a tézis, hogy egy fenyegető globális vízválság elé nézünk, illetőleg vagyunk benne, ennek megvannak a lokális hatásai. Az, hogy változik a klíma, hát az nem egészen... Urak, itt valami apróság van. Biztos rossz gombot nyomtam meg. Ja, azt nem szabad megnyomni. Szóval ugye az a szalag cím, hogy a klíma változik, az nem egészen breaking news, mert ez 4 milliárd év óta változik. Ha nem változott volna a klíma, akkor nem lennénk itt. De az viszont kétségtelen, hogy olyan hatásokat eredményezett az ipari forradalom óta, és különösképpen a 20. században, amit korábban nem tapasztaltunk. Japánban vették észre azt, hogy ahol a vízfolyások nagyon rövidek és nagyon nagy a vízgyűjtők relief energiája, hogy mintha az árvizek gyakorisága megnőtt volna. És ez így is volt, ez statisztikailag ki lehetett mutatni ma már, hogy a 100 éves árvíz, ami statisztikusan egyszer fordul elő 100 évenként, az ma jószerével 20 évenként előfordul. Azaz azok a hipotézisek, amiken a mérnöki műtárgyakat terveztük, azok a hipotézisek, hogy tudnék, a jövő olyan lesz, mint a múlt, ez a hipotézis többet nem igaz. Az viszont igaz, hogy a 20. század összes természeti katasztrófái közül, földrengések, cunamik, sáskajárások, mindent beleértve, a víz felelős a károk 80%-áért. A víz a legnagyobb gyilkos, azon belül pedig az aszály. Ez a Zürichi Reinsurance Company-től kölcsönöztem ezt a diát. Melyek a hatások, amely ezeknek a globális meghajtóknak a válaszaként jelentkeznek? Ugye azt láttuk, hogy a szén-dioxid koncentráció exponenciálisan emelkedett az ipari forradalom óta, azt látjuk, hogy a globális átlaghőmérséklet most már 1,1 fokkal emelkedett, mióta reguláris klímaméréseink vannak. Azt látjuk, hogy a nitrogén, antropogén eredetű nitrogénkötések exponenciálisak. Azt látjuk, hogy a nitrogénfluxusok a parti zónákban exponenciálisak. Azt látjuk, hogy a trópusi esőerdők kipusztulása exponenciális. Azt látjuk, hogy a fajok kipusztulása exponenciális. Azt látjuk, hogy a McDonald's éttermek növekedése exponenciális. Minden exponenciális. Azaz megszűnt az a hipotézis, amivel megint csak 120 éve tervezünk, hogy az a világ stacionárius. Elértük azt az állapotot, hogy egy nem stacionáris világban kell élnünk. Mi a mértékadó helyzet? Ugye a mérnökök mindig arra a szélsőségre terveznek, hogy például 500 évenként egyszer előfordul árvíz. 20 évvel ezelőtt volt egy nagy árvíz Prágában, ami elöntötte a metrót, 6 hónapig nem volt metró, és akkor az ENSZ-nél dolgoztam, és akkor meghívták a nagy szakértőt, akinek halványgőze nem volt arról, hogy mi történt, és megkérdezte egy újságíró, hogy ez milyen gyakran fordul elő. Hát és hivatkoztam tanult cseh kollégáimra, és azt mondtam, hogy ez egy olyan árvíz volt, ami 200 évente egyszer, ez a 200 éves árvíz. Igen, mondta az újságíró. Tehát tavaly is volt egy 200 éves árvíz, ez hogy lehet? Mondom, nézd, ez úgy lehet, hogy a tavalyi árvíz a megelőző 200 év utolsó évében volt, ami pedig most van, az a következő 200 év első évében van, ami a hipotéziseken tekintve egy plauzibilis válasz, mert feltettük azt, hogy az árvíz események egymástól függetlenek, homogén eloszlásból származnak, és volna. Ezek az újságírók igen rafinált népek, mert azt mondta, hogy ez rendben van, tehát tavaly előtt is volt egy 200 éves árvíz. Azaz
megállt a tudományunk. Alapvetően át kell gondolni a méretezési rendszereinket. Alapvető új eszközökkel kell foglalkoznunk. Amikor én a műegyetemre jártam, hát ez még a holocén elején volt, akkor ugye arról panaszkodtunk, hogy nincsen elég adat, ezért a tervezés megbízhatatlansága nagy. Ma arról panaszkodunk, hogy túl sok adat van. Hogy tudjuk ezekből az adatokból a mintázatot kiszűrni? Na most erre vannak olyan ma már adatfeldolgozó eljárásaink, mesterséges intelligencia, gépi tanulás, alakfelismerő algoritmusok, amikkel ezeket nagy biztonsággal meg tudjuk tenni. Vigyázzunk kell, hogy mire könyöklök, mert nagyon valami katasztrófát okozza. Tehát a klímaváltozás hatásait tekintve a vízről szól. A mitigáció, amiről sok-sok, például a párizsi megállapodás is szólt, hogy csökkentsük az üvegházhatású gázok, metán, széndioxid kibocsátását, az egy hosszú távú folyamat. Ami viszont azonnali választ adhat, az az adaptív vízgazdálkodás. Mert az adaptív vízgazdálkodáson keresztül tudunk a klímaváltozás hatásaihoz is alkalmazkodni. Hát a problémát az mindenki ismeri, úgyhogy ezen inkább átfutok, mint hogy azon is, hogy 77-ben, amikor én az első klímakonferencián részt vettem Villachban, Ausztriában, akkor még arról folyt a vita, hogy egy interglaciális periódusban vagyunk, és elkerülhetetlen a megfagyás, és akkor nagy baj lesz, mert megfagyunk. Ezt főleg a szovjet nagyon jó klimatológiai iskola képviselte. Még nem aztán 5-6 év múlva, hát 15 év múlva a Genfi klímakonferencia már kimondta azt, hogy nem a globális lehűlés lesz a probléma, hanem a globális felmelegedés. A klíma mindig is változott, tulajdonképpen ahol most vagyunk, abban az interglaciális periódusban, a holocénban nagyjából és egészében úgy nagyjából azonos volt a klíma, vagy közel egyenletes. Persze voltak változások. A 16. században a mini jégkorszak, amikor Hollandiában az összes csatorna befagyott, és a hollandok boldogan korcsolyáztak, és ez így nemzeti sport lett. Ma ezt a hollandok 16 évenként tudják megtenni. Ugye amikor volt a Julius Cézári melegperiódus, az segítette Julius Cézárt arra, hogy megszállja Angliát és leigázza az angolokat. Ma sokan attól aggódnak, hogy a klímaváltozás következtében az angolok megint elkezdenek bort csinálni, és ez lesz egy nagyon kellemetlen hatása a klímaváltozásnak. Hát szóval fene se tudja. Szóval mindesetre vannak olyan dolgok, amiket meg tudunk magyarázni természetes okokkal, ha úgy tetszik, geodinamikai okokkal, de vannak olyanok, amiket nem. Amit látunk, és ez szemmel látható, ahogy a gleccserek visszahúzódnak. Nagyon komplex modelleink vannak ma már arra, hogy úgy nagyjából ki tudjuk számolni, hogy merrefele megyünk. Ez egy korábbi IPCC jelentésből van, és hát nagyon nagy bizonytalanságot mutat. Nevezetesen azt, hogy 2100-ra az átlag hőmérséklet valahol 1,8 és 6,2 fok között fog változni. Most ez volt a kihívás, hogy tudjuk azt elkerülni, hogy túlmenjünk azon az átbillenési határon. Hogy tudjuk a jelenben azt a krízist, amivel szembenézünk, így a krízis ugye etimológiailag azt jelenti, hogy döntési helyzet, valamit kell csinálni, vagy azon a fenntarthatatlan úton és trajektórián megyünk tovább, ami a forró földet eredményezi, vagy pedig megpróbáljuk stabilizálni ezt a lehetőséget. A klímamodellek vannak, vagy 32-en. Nagyjából és egészében ugyanazt a tendenciát mutatják, még a regulárisok is. Itt két esetet mutatok be, a Redingi Regionális Klímakutató Központnak az eredményét, abból kiderül az, hogy még az optimista forgatókönyv szerint és Közép-Európában egy körülbelül 2 és 3 fok közötti változás, hőmérsékletemelkedés várható 2100-ra. Ennek pedig nagyon súlyos következményei lesznek. A pessimista szenárió jobb nem beszélni, az 6 fok. Onnantól kezdve akkor óriási nagy bajok lesznek.
elkezdett a permafrost olvadni. Olyan berobbant a metán Szibériában. Olyan dolgokat látunk, amire ezt megelőzően nem volt példa. Sokan már azt vizionálják, hogy a szibériai permafrost kiolvadása, megfagyott metán kiolvadása következtében kikapcsolódik a golfáramlat, és ha kikapcsolódik a golfáramlat, akkor Londonban hideg lesz. Meg hát ennek számos negatív következménye van. Na most ez nem egy ilyen doomsday szenárió, hanem egy lehetséges szenárió. És olyan sok okunk az optimizmusra nincsen. Ez a Lake Mead, ami Las Vegas-t és a játékkaszinókat látja el vízzel. Amikor először ott voltam, nem kaszinozni, akkor ez teljesen tele volt. Ma ez a helyzet. Ha túllépünk az 1,8 fokon, onnantól kezdve belengenek a rendszerek. Erre mutatnak a szimulációs vizsgálatok, amelyek elég nagy pontossággal igazolják azt, ami történik. Azt már tudjuk, hogy a klímaváltozásnak egy bizonyos része antropogén eredetű. Ezért nagyon fontos például az, hogy a kormányok betartsák a párizsi megállapodást. Tehát itt van egy olyan swing, hogy a Trump időben kitrampoltak onnan, most pedig visszajönnek, és ez egy olyan globális dolog, amit egyedül senki nem tud megoldani. És hát ugye nagy kérdés az, hogy igaz az tényleg, hogy gyorsul? Vannak erre bizonyítékok? Az egész attól még komplikáltabb lesz, hogy a hő expanzió következtében a tengerszint megnövekszik, meg a gleccserek növekedése, meg egyebek. Na most, ha ez igaz, akkor a litorális zónában, mondjuk egy 100 kilométeres zónában, ahol az emberiség 60%-a él, hát az nem lesz egy élhető dolog. Az árvizek ma már olyanok, hogy egyszerre fordulnak elő az asszállyal. Egy évet, 2010-et vettem ki. Pakisztán, Indus, olyan árvíz volt, ami 4 milliárd dollár veszteség, nem, 40 milliárd dollár veszteséget okozott, és 3 évre kiütötte Pakisztán gazdaságát. Brisbane, én ott dolgozom időm egy részében, olyan árvíz volt, ahol egészen új látogatók jelentek meg a sétatéren, meg a patakok mellett. Ázsiai villámárvizek soha nem látott gyakorisággal. Franciaországban, ahol rendkívül fejlett az árvédelmi infrastruktúra, egyetlen nap alatt leesett 7 havi csapadék. Megváltoztak a csapadékrendszereink térben és időben. Villámárvizek, amik Magyarországon soha nem voltak olyan mértékben, mint most. Tavaly Rinya-patak. Hidat mosott el, vasúti töltést mosott el. Tehát ezek mind olyan jelek, amelyek riasztóak. Így néz ki a Rajna egy bizsúbolt közepéből. Pár évvel ezelőtt a legnagyobb ellenvét mértünk a Dunánál. Sokan attól tartottak, hogy ez el fogja mosni a parlamentet. Sokan azt mondták, hogy kár, hogy ez nem így történt. De mindesetre még mindig vannak olyanok, azt mondják, hogy én nem hiszek a klímaváltozásban. Most már nem hit kérdése. Túl vagyunk azon, hogy ebből hit viták legyenek. Hát itt ugye elég sok dolog történik, és mindenféle vélemények megjelennek. Szóval én azt mondom, a tudományos közösségnek egyetlen feladata van, hogy az igaz az, és csak is az igazat mondja el a publikumnak. Hogy mennyire lesz ez a migráció forrása? Megint csak az idézett Charlie Vörösmartyval csináltunk egy nagyobb szimulációs vizsgálatot, ami nem csak a vízhez való hozzáférés, hanem a gazdasági fejlettséget, failed state, meg mindenféle egyéb változókat hozott be, és próbáltuk semi-real-time modellezni azt, hogy melyek azok a helyek, amit erről lehetett tudni egyébként, amelyek veszélyesek, vagy veszélyesek lehetnek a víz meghajtotta, nem önkéntes migrációban. Hát a sztánokat lehet látni, a Tigris-Eufrátesz, Szubszahara Afrika. A Szahel zóna, ami Szahara és a Szubszahara Afrika között van, elképesztően nagy a hidrológiai változékonyság, ugye a Szahara elabul azt jelenti, hogy átmenet. Van, hogy 10 évig nem esik az eső, és aztán 1 év és órán szállják. Tehát nincs a farmereknek öntözési lehetőség, nem tudnak megélni. Bemennek a városokba, Nairobi. 2 millió ember él olyan bádogvárosokban, amelyek nem emberhez méltak, elindulnak. 6 afrikai közül 5 Afrikán belül migrál. Egy feljön Európába. Megoldás, oktatás, oktatás, oktatás.
És ez az, amiben azt hiszem, nekünk is lehetőségeink vannak. Hát konfliktus potenciálja is van, és ugye sokan felteszik a kérdést, hogy lesz-e háború a vízért, abból kiindulva, hogy az emberiség 40%-a osztott vízgyűjtő területeken él. Konfliktusok voltak. Valódi háború utoljára 4000 évvel ezelőtt volt Mezopotámiában. Egy-két fegyveres konfliktus volt, és hát most van egy elég kellemetlen szituáció Etiópia és Egyiptom között a nagy etióp reneszánsz gát feltöltése kapcsán. Ugye a vita arról szól, hogy most 7 év alatt töltsék-e fel ezt a 40 köbkilométeres gátat, vagy pedig 9 év alatt. Ez gazdasági veszteségekkel jár, ki fogja azt kompenzálni. De van megoldás. Van megoldás méghozzá abban, amit miniszterhelyettes úr is említett, az emberiségnek több tározó térre van szüksége a vízbiztonság eléréséhez. Ehhez duzzasztóművek kellenek, ehhez gátak kellenek. Tudom, hogy vannak olyan politikusok, hogy ezt a két fogalmat nem szeretik, mert ez visszamegy a Bős Nagymaros vitára, és mindenféle rossz reminiszenciákat ébreszt, de nincs más megoldás, hölgyeim és uraim. Vagy mi megyünk a vízhez, vagy mi hozzuk oda a vizet. Csongrád, Paks. Milliós egy oka van, hogy erről. Én, mint egyszerű kétkezű tudor, ezeket el tudom mondani. És el is mondom, még akkor is, hogyha vannak olyanok, akik hát mondjuk nem tetszik nekik. De hát nem tetszés, ez egy demokratikus jog. Ami viszont jó hír, hogy az elmúlt 30 évben elképesztő fejlődés volt a technológiában. Főleg a digitális forradalom következtében. Ma már jószervel mindent tudunk mérni, ma már olyan integrált rendszerünk vannak, hogy az adatgyűjtéstől kezdve olyan applikációk, amelyek mobiltelefonon keresztül riasztanak, hogy jön az árvíz, mert tudják, hogy hol van az illető abban a hálózatban. És meg tudjuk mondani, hogy 2 óra múlva térdedig ér, vagy azon túl a víz. Hihetetlen mennyiségű, hihetetlen mértékben nőttek a modellezési kapacitásaink. Én amikor megint csak a holocén elején a műegyetemre jártam, akkor még egy kis mintákon vizsgáltuk azt, hogy hogyan megy a víz, mert nem tudtuk kiszámolni. Amikor doktoráltam az egyetemen, akkor ebből akadémiai nagydoktorát lehetett írni, aki meg tudta oltani a Seinbern egyenletet. Ha ma valaki ezt nem tudja, az kap egy UV-jegyet. Az én diákjaim azt számolták ki, hogy mi a víz és a szediment interakciója. Hogy lehet 3-dimenziós sebességmezőket számolni. Olyan digitális modellink vannak, hogy a kiszámíthatóság ma már nem, legalábbis a mi szintünkön, nem kvantum szinten, a kiszámíthatóság ma már nem korlát. Az egyetlen korlát az, hogy melyik modellt választjuk. Hát ez volt a diákjaimnak a kedvenc, úgyhogy inkább tovább is megyek. Az a napi ima, amit még 30 évvel ezelőtt is tettünk, hogy add Uram, hogy a világ normális eloszlású legyen, és lineáris. Ma már ez az ima a múlté. Nem lineáris rendszereket, nagyon erős véletlen perturbációkkal is jól tudunk számolni. 29 szatellita van fenn az égen, naponta releváns, hidrológiai releváns adatokat szolgáltat. Nem csak, hogy a felszíni vizeket tudjuk szatellitákkal mérni, hanem a felszínalatti víztesteket is. NASA-nak van egy olyan szatellitja, ami a gravitációs anomáliákat érzékeli, és azzal lehet következtetni a felszínalatti víztestekre. Olyan real-time csapadék előrejelzéseink vannak, amik 10%-os pontossággal órára előre megmondják, hogy mikor menjünk teniszezni, mert nem fog esni az eső. Szóval ez emögött mondjuk Neumann Jánostól ered az egész dolog, de egy akkora fejlődés volt az elmúlt 30 évben, hogy azért ez minket optimizmusra kell ösztönözni. Minden áldott nap 1 milliárd gigabyte adat, ami hidrológiai releváns, érkezik a Földre. Szóval ma már olyan kétdimenziós modelleket tudunk csinálni, terepmodelleket, kétdimenziós elképzelési modelleket, amelyekről 40 évvel ezelőtt még csak álmodni se lehetett. A technológia persze nem a végső válasz, de itt van már a kezünkben. Nagyjából, és ezért a kollégáim általában rettenetesen dühösek rám, és azt mondják, hogy ha ezt mondom, akkor többet nem kapunk kutatási pénzt. Nagyjából a feladatok 95%-ára tudjuk a választ, amely víz természeti körforgását illeti. Szóval paradigmát kell váltanunk. Alkalmazkodnunk kell a körülményekhez, a klímaváltozáshoz és a egyéb természeti és populációs változásokhoz is. Ez a paradigmaváltás, amit meg kell tennünk, meg kell erősítsük rendszerünk rezilienciáját, ahol is 2 lehetőségünk van.
ahogy mondtam, vagy mi megyünk oda, a víz van, vagy a vizet hozzuk oda, ahol mi vagyunk. Ennyire egyszerű a dolog. És az adaptációs választások persze nem könnyűek, mert ez így magában már egy ellentmondás kupac, több tározás, ez is nagy vita van. Ugye, felelős politikustól hallottam azt a szót, hogy gát, vagy duzzasztást, azt nem szabad használni. Emelt víztestekről beszélünk. Abban az esetben, hát ugye a Szentléleknek van egy fontos feladat, hogy ezt az emelt víztestet megtartsa. Szóval vannak ilyen furcsa dolgok, de vannak nagyon nehezen kezelhető kérdések. Felszínalatti vizek hasznosítása elképesztően érzékeny, hatalmas készlet, de hihetetlen sebezhető. Szóval a felszínalatti vízkészletek, ugye a felszíni vízkészletek már el vannak szennyezve, úgy, hogy vannak, de azokat legalább tudjuk tisztítani. A 3 fázisú zónát még azzal is lehet valamit kezelni. De ami mélyebben van, és azokat összekötjük, és mesterségesen bevezetjük a felső rétegszennyeződést az alsóba, akkor saját magunkkal, vagyis az unokáinkkal fogunk kitolni. Hát persze aztán vannak itt olyan anomáliák, amit itt szabad elmondani. Megszűnt a Vituki. Közép-Európa legjobb kutatóintézete volt. Jó, hát most lehet majd ottan súlyt emelni, meg minden futni, de csökkent a magyar tudományos kapacitás vízgazdálkodásban, de a legjobbak elmentek, és ez egy nagy kihívás. Indult egy új program, vagy indulóban van, ami egy digitális vízgazdálkodás irányába mozdul el, a tekintetben, hogy tudjuk az egyébként jól működő mikroskálán és makroskálán jól működő digitális modelleinket, amik egymásnak kölcsönösen peremfeltételei, hogy tudjuk ezeket összekapcsolni. Persze itt van egy sereg olyan gond, ami kiberbiztonság nagyon súlyos, amivel törődni kell. És a kérdés persze akkor az, hogy lesz-e tehát elegendő vízünk globálisan, regionálisan és lokálisan. A válasz erre az, hogy igen, feltéve, hogy meg lesz ez a politikai akarat. Feltéve, hogy meg lesz ez a kapacitás, ami az integrált vízgazdálkodáshoz kell. Sajnos nálunk dezintegrált a vízgazdálkodás. Ezt érdemes lenne újra gondolni. És meg lesz a forrás, hogy már ennek most neki kezdhessünk. Végül hadd zárom ezzel a dologgal, hogy a vízgazdálkodás nem csak műszaki kérdés, nem csak gazdasági kérdés. A vízgazdálkodás és a közösség szolgálata az alapvetően egy etikai kérdés. És ezért a jó vízgazdálkodás morális kötelességünk. Köszönöm a figyelmüket. Nagyon szépen köszönjük professzor úrnak a kiúzanító és rendkívül érzékletes előadást.